Kedves közönségünk! A színpadra várjuk azt az embert, aki állítása szerint a legtöbb nyelven tud a világon. Kérem, fogadják szeretettel Pandacsöki Boborjánt. Ott van, ott vagyok. Mi a baj, Boborján? Fáj a lába? Nem. Ja, jó. Boborján, mondja, mióta tanul nyelveket? Nagyon régóta, például 15 éve. És mi indította arra, hogy elkezdje? Úgy, hogy egyszer angol emberek megkérdezették, hogy merre van a gyógygőzfürdő. És maga nem értette? Nem, hanem szégyellettem magam. De utána nyelvtanárom, Besenyő Pista bácsi megtanította. Értem. Mondja, számszerűen hány nyelvet tud? 300 000-et. Az eddigi csúcstartó Abdol Wahab Navara bácsi volt, de ő csak 77 nyelven tudott, ráadásul már meg is halt. Aha, értem. Jó. Hát itt van nálam a világ összes nyelvének listája. Tegyünk egy próbát. Ne lessen, Boborján. Na nézzük csak. Azt mondja, hogy... Kezdhetjük? De. Na jó. Na, akkor nézzük szúrópróbaszerűen. Azt mondja, hogy olaszul tud? Igen. Hú. És norvégül? Úgyis. Hát a szuahéli nyelvet ismeri? Szuahéli nyelvül is tudok. Parlez-vous français? Tessék? Beszél franciául? Ja, igen. Na jó, nézzük tovább. Azt mondja, hogy urdu. Hogy mondják azt urdu nyelven, hogy tegnap sajnos kificamodott a bokám? Nem mondom. De hát miért nem? Azért, mert a Besenyő Pista bácsi a lelkemre kötögette, hogy soha se hazudjak. Ja, értem. Jó, hát akkor mondja azt urdul, hogy vigyázzunk, nehogy megfázzunk. Nyohigya govágyini. Ez tényleg az volt? Az. Fú, hát én elhiszem magának, de Boborján, mondja, hogyan lehet ezt leellenőrizni? Miért? Besenyő Pista bácsi hol van? Merre van? Jó, hívjuk be. Szerencsére éppen itt van Pandacsöki úr mestere. Kérem, fáradjon be. Mi a probléma? Csak könyösen lásson. Igen, szóval arra vagyunk kíváncsiak, kedves Besenyő úr, hogy mit mondott az előbb Boborján. No, kisasszony, egyet kell kérdezni, hogy felről le, vagy leről fel. No, mit mondtál, vagy mit nem, fiam Boborján? Na mondjad. De azt, hogy nehogy megfázom valaki. Tehát nem magyarul kellett volna mondani a Boborján, hanem urdul. Fiam, hát mondjad akkor urdul, hát tudsz te urdul, mint az almás deres, nem? Ha, Onyikábogya. Urdu nyelven, ez azt jelenti, hogy nehogy megfázzunk. Ez azért, mit a probléma, ha csak nem vagyok tenyeres talpas, nem igaz? Az a probléma, hogy ön hallotta magyarul a mondatot. Én? Hát, hogy hallottam volna, ki voltam függöny mögött? Nem hallottam. Ne vicceljen már, hát itt volt, amikor Boborján kimondta a mondatot magyarul. Kérem szépen, kim voltam, májgörnyedésem volt a függöny mögött. Na, Igen, kim volt, igen. Boborján, de hogy volt kint? Hát itt volt. kérem, szerintem nem voltam itt. Ne hazudtoljon már meg ennyi ember előtt. Na, kisasszony, álljunk meg most itt egy percre végre valahára, de nem? Igaz? Itt a közönség, itt vagy te is, Boborján, kisasszony is itt van. Itt Mindig vagyok. a kamera itt van, mindenki itt van, nem? Na, kisasszonka, na erre figyeljen, most aztán nagyon, ilyen, maga tud urdul. Na? Én? Nem.
10-es, 8-as. Hát takarodjon hátra a vokálba akkor. Különben verebet fogatok a nyakához. Nem?